Sziasztok srácok! Ebben a videóban az E30 Drift autó épülését láthatjátok. Erről az autóról volt már pár videóval ezelőtt egy bemutató, amikor elhoztuk és kihaláztuk a bokorból, és most azt nézhetitek meg, ahogy nem a megfelelő sorrendben kezdtük el a projektet, ugyanis a karosszéria még sehol, de a futómű alatt van már, ami ilyen széles, úgyhogy erről lesz ma szó, erről fog szólni a mai videónk. A szemfülesek észrevehették a pólómat, ugyanis ebben még azt hiszem nem voltam. Ez az új Kazai motorsportos pólónk. Ez is hamarosan kapható lesz a webshopunkban. Ez a Midnight krokodilos póló, ami nem tudom hol van, de a krokodil emelőnket vagy animálja le, vagy arról szól. Úgyhogy nem láttam még ilyet, szóval ez egy ilyen Midnight krokodilos póló. A webshop még nem elérhető, de mint ígértem nektek, idén nyáron már fogtok tudni rendelni. Szóval, hogyha szeretnétek egy ilyen pólót, akkor dobjatok egy kommentet, vagy lájkoljátok a videót, és akkor tudjuk, hogy mekkora az érdeklődés. De térjünk vissza a videóra, és nézzük, hogy hogyan is alakul az E36 Drift Auto projekt. Még egy kis... Az probléma, Ne rajtam a visszatérőjét! Ide velem egyedül rohadt! Nem jó, kurva! Csináltok ezek! Beesik az atunába, hogy te Mondjál meg azt meg! Nem, mert soha többet semmit nem ejtek. Mehet? Mehet. Oké. Felülök, hogy nem kell menni hozzá. Várj, még a kerék is adtam. Ez kijön együtt. Hát tudom, te hülye. Csak eszembe jutott. Nem kell, gyere, mert várj, más kereket kell hozzám, úgyis a másik. Jaj, várj, már egy végcső még. Végcső? Hát de Ja, már nem. Várjál, megcsináltam. Mit csináltál? Hát ezt át tudom nézni, itt a csinálnak részt csak. Azt akartam én is, hogy nekem ott a level. Neked is csak nekem le volt oldalra is lejött. Jó, nekem nem. Már csak azt szerint, hogy a fitting át fog menni a lukon. Jó, nyertünk. Várj egy kicsit. Biciklizét szétesett egy dolók szétkétszik. Úristen, te hogy néz ki ez egy ulván? Itt ilyen állapotok vannak amúgy, ez fölülről nem így én. Emberi ulván, ez külön van a anyám. Ja, ez ilyen lett jogos. Ja, ez úgy kicsoda. Vezettem. Tényleg. Azt a kurva. Hát úgy csak estem. De majd mondd bele a videóba, hogy majd lesz esztergálva a hézagoló, csak most ez átmeneti tesztüzem. Igen, szóval az a helyzet, hogy ez egy E30 és E36 kormánymű kerül be, és annyiban különbözik, egyébként tökre passzol, hogy a befogadó távja annak a pántnak az nagyobb, szóval ki kell hézagolni, mivel az E30-nak szélesebb ilyen téren ott az a távolság. És kell hézagolni, de ide lesz esztergáltatva távtartó, de most nincsen, szóval megoldjuk azzal, amink van. Ezt ott fontos elmondani, hogy nem vagyunk kóklerek. Ja, meg ugye itt kell mókolni majd a kormányosztopnak a tisztes részével, mert sokkal nagyobb ugye az E36-é, mint az E30-nak ez a gyári, mint a vége kis tisztes része, de ezen kívül nagyon fasza lesz. Egyébként Zozófab lengőkarok lesznek a bökőbe, Weissfab adapterekkel, nagyon boldog, GSMS szar. Ez ilyen. Van, ezt kicserélni itt, ezt elviszem, levágatom, összeheggeztetem, és össze lehet dugni. Igen. Hol van a másik? Mert ez úgyse fog eltörni. Tehát mozog, bazd meg. Nem? De arra sok erő nem hat. Azért mondom, hogy ez most normálisan be van gyökölve, meg van varva, mert az a ricni szerintem, a nagy ricni, mert látod, az a baj föntre. Ott is nagy riszni van fönt. Igen. Fönt is nagy ricni van, ez a kis pöcs, amúgy ez még nem jó. De viszont, hogy ezt le tudjuk operálni arra, mert ez szerintem rámegy amúgy. Látod? Ez befogadja.
Igen, ez lesz az. Várj, Ferde. Most néz ki jól. Ez nagyon megszorult, köcsög. Menetelni kell. Már így is benne csavar. Így is benne csavar. Tényleg ember. De jó, itt nézd. Tényleg nincs benne. Miért nem is vettem észre eddig? Mi a fasz? És most ugrál az egész föld. Keresd bele egy nagy csavar. Az is 10-es szerintem. Nagyon kint lesz szemből. Tényleg, erre meg képzelj el egy ilyen RT20-as kereket. Azért mondom. Azt a kurva. Mondom, itt nagyon a hátélet is ki kell majd amúgy rakni, mert azért már nem lesz jó a kocsi. Leesett 80 000 forint. De ez ironikus amúgy, hogy a karosszéria sem, hogy ez pont másik dimenzióba épül, mint a miénk. Mint a szedánya. Ja, mi a karosszériával kezdtük. Látszani úgy már mindenfelé, meg van benne egy fél homokozó, de azért a zozófag alatt van Wi-Fi adapterre. A lényeg. Meg a hol fossá fosott gátlókkal, mondjuk ez csak ilyen parkoltatós gátló lesz. Kéne a gátló tetejére 2 anya. És most nagyon ki lesz a kerék, most néztünk rá az előtt. Igen. Jaj! Hol van tesó, amit megcsináltunk? Mit? Tudod, bencénél szopó. Nem fér bele a kova. Már emlékszem. Emlékszel? Igen. Hol van? Vagy lelazítod a túloldalt egy picit, és úgy föl tudod kapatni ezt, az biztos. Azt lazíts le egy ilyen 50 lazításra, és akkor ez is be fog találni a helyére. Számításaim szerint. Amúgy ott nem jött le, amennyire kicsivartad, azért nem jó. Nem ereszkedett meg. Azt akkor rá kell kalapálni, egy kicsit leereszkedjen. Mert ugye bele van szorulva a nop. Most ilyen parcel talált, hogy azt mondom, hogy Hát a hátam pozd, a Fast Effects oda, az ki a fasz? Azaz jön. Még egyet. Azaz, jó. És még jobban nem jó. Nem elég kocsi. Tudom. Tessék, belement a nótba. Most emelj rá egy 2-t. Jó, akkor ne emelj rá. Akkor jó, várjál. Tessék, most ment be az a része. Bement. Hol a kalapás? Dobd ide egy kicsit. Ja, itt van. Jó, ne, emeled. Nagyon a kocsi. Kurva. Bement. Jó, van már egy találás. Jó, bekóstolt, láttad? És ez nagyon nem 17-es. Ez a csavar. a fejez. 15-ös. Ez kicsi. Hát akkor 16-os. 17-es. De Ez kéne lenni. ezt elforogálod a hittel. Mutasd. De ez mekkora ami ott van kezdve, biztos nem 17-es az. Ez. Az nem. Az nem 17-es. Az 19. Ja, bazd meg! Na jó, tessék, húzd meg a másikat. Még az emelőt hagyom. És szuper, mert fenn van a bölcsőig. Azt se gondolta, hogy nincs benne csavar. Ez szerintem ilyen 30 éve nincs benne. Forma. Ó, de jó, nézd itt egy árba, az meg. 85. Pont elfér, hallod? Á, mondjuk ha rájólod, itt nem fog elférni. Ez Hát ez szétkalaposod, szét kell kalapálni. Jó, várj meg kicsit, létszerűs még rakod egy rongyot, tesó. Kint van? Igen. Innen is. Nem, Innen hiszen is. onnan már jó. Mehet ótéra. Eltelt pár nap az előző jelenetek óta,
és azóta is benn van a futómű, és lett még egy fejlesztés, amit be tudunk építeni, az még mindig sehogy nem álló karosszériába. Szóval itt áll az autó, annyi történt változás, hogy fölkerült egy másik kerék, de ettől függetlenül teljesen ugyanaz a történés. Hajts ki a szöget, légy szíves. És ahogy nézem, talán még sikerült is jól beállítani a dolgokat. Szóval ugyanúgy áll az autó, mint eddig. Ja igen, lett futómű. Egyelőre ilyen idéglenes megoldásnak most lesz berakva ez, és beállítjuk a magasságot is? Legalja az kész. Legalja az kész, de akkor segédrugó marad. Aha. Legyen keménysége. Szóval első-hátsó gátlószett, mi ez? TA, ugye? TA szett, így kezdésnek ez tök jó lesz, aztán valami lesz vele. Amit még nem mutattunk meg nektek az, hogy micsoda a hiba az autóval, vagyis mire mondjuk azt, hogy amúgy halad, de a karosszéria még sehogy nem áll, hát azok a rozsda dolgok. Köszi. Igen. Itt a retekben legalján van a legfőbb probléma az autónak, ami az, hogy itt megette a fene az egészet. Hát pontosan most nem tudom jó szavakkal fogalmazni, hogy ez micsoda, mert nem egy E35 és nem lágom a felépítését annyira, de ez itt a bölcső fölötti tán főtartó rész, vagy nem tudom, mondjuk nem ide van bekötve a bölcső, de szerintem ennek fontos szerepe van, mivel úgy van, hogy oda van az egyik fele, oda mögé meg a másik fele bekötve, nem? Tehát hogy össze van fog, mindegy, nem tudom, mert annyi nem voltunk még alatta, mindegy. Ezt itt meg kell csinálni, meg kilátsz a kocsi aljára teljesen, itt felhajtottuk. Szóval ezzel itt még van egy kis probléma. Ezen kívül, ami olyan nagyon-nagyon nagy gond, és meg kell csinálni, az mind a két taposó itt elő. És amúgy ez nem volt lukas, szóval mikor néztük a kocsit először, ez itt teljesen egybe volt, de ott már kilátni. Itt, amit láttak, meg van ablakolva, ez itt a nyúlvány teljes egészében, és abba látsz bele teljesen. A túloldalt ugyanez, és amúgy ezt már kiszedtük, amúgy valahova tele van ilyen homokkal, ugyanis valószínűleg murván mentek a kocsival, vagy homokba, vagy rallycrosson, vagy nem tudjuk, és az egész nyúlvány tele van homokkal, szóval ezt kell majd kipucolni, szóval szinte az egész nyúlványt le kell venni. Itt is kilátni, ott is kilátni, mondjuk ez azért, mert bekalapáltuk egy picit, ott fönt is, ezt ne kérdezzétek, úgyhogy vannak vele apróságok, de egyébként összességében szerintem nem vészes. Megvan valahol, amit kigyűjtöttünk, homok. Elég, hát 2 ilyen kupak megtelt a 2 nyúlványba, és amúgy nem tudtuk, tehát szinte az összes, az nagyon nem jött ki. Az inkább ilyen 20%-a, amihez hozzáfértünk, szóval ilyen homok. Szóval, ha valakit érdekel, ki tudja honnan lévő néhai versenypályai homok, akkor az érdeklődjön nálam, mert eladó egyébként. Itt a túloldalt ugyanaz a szisztéma, ugyanúgy kilátsz, ugyanúgy meg kell ablakolni a nyúlványt és megcsinálni, mert kilátsz mellette. Hát itt látjátok, mindkét oldala a nyúlványnak az lukas, viszont ezen a kis ponton, szóval a többi része az nem rossz, de mondhatjuk, hogy összességében egész jó a karosszéria. A cső is marad benne, mert ez egy amatőr cső, helyenként érdekes megoldásokkal, de teljes mértékben megfelelő arra a célra, amit szolgál, és én is nagyon örülnék egy ilyennek az enyémbe egyébként, ha lenne, mert nem profi, nem papíros, de teljesen jó arra, hogy egy amatőrbe megvegyen minket Clarkán mondjuk, vagy bármi, hogyha megyünk valahol. Ez ki lesz egészítve még itt egy X-el, nem? Talán. Meg itt igen, nincs összekötve itt a tűzfanál, azt mindenképp össze fogjuk kötni, talán oda is kap még X-et, illetve, amit én mondtam múltkor, hogy ide lehetne egy ilyen kicsit meghajtott cső, egy ilyen harness bar jelleg, ami tartja ugye az övet, és azt le tudod utána kötni, vagyis arra fűzöd rá magát az övet, és akkor nem ilyen betekerős csöcs fogja, hanem egyszerűen ezen fűzöd át, szóval ide a főkapu köré, ide szépen egy csövet, és akkor csomagtartó is olyan, hogy nagyjából csak ciszolgatni kell, mert ráfújták ezt a fehér festéket, de ugye ez így szépen jön le mindenhonnan, így aprajába, szóval így. Alatt egyébként nagyon szép pezsgőszínű a kocsi, szóval nyilván majd a bekötési pontokat kell megerősíteni, mint az összes többin, és akkor csodálatos lesz. Rá fogod tudni húzni? Nem. Ez jó. Már egy kicsit tedd el a kamerát. Jó. Hogy már a passzokból, hát elmegy a levegő, te buzi. Ennyire meg, legalább nem repül le. Szóval itt most megy a móka Miki, mert ugye a TA gátlóra ez a toronycsapágy, ami nekünk kell, ez az eltolt cucc egy picit nehezen megy fel. És kellenek ilyen közdarabok. Mutasd meg te is, hogy ilyen közdarabokat kell csinálni. Most ebből van 2, de ebből kell még 2 gyártanunk, hogy tudjon forogni a toronycsapágy, a gészen, úgy, ahogy azt kell neki, és ne pedig egy fix legyen, és úgy, hogy csak a rugószár forog, vagy maga a rugó,
hanem úgy működjön, mint ahogy kell egy gészemnek. Amúgy fingom nincs az egészről, csak most mondtam valamit. Forog? Jó. Ah, jó, még már fogja a izé. Legalább kék a rugó most már. De jól néz ki, nem? Nem. Szokja a fasz, tehát 40 ezer első hátsót, bazd meg. Jó lett volna neked az utcai autót, legalább nem érne bele. Igen. Csak megvetted előlem. Miért meg embered észre se vetted, hogy ilyet árultak? Nem esett Én vagyok maga a marketplace démonja, bazd. Démonja? Meglátok egy hirdetést, mindenére elmegyek azonnal. Ország összes pontjára, bazd. Te meg te az is fő. Tök jó, hogy ugyanolyan futóműves személygépjárművünk lesz. Egymás előtt fogjuk megvenni jó árukat. És mi történik? Meg se volt húzva? Akkor sem. Nem jó. Meg jó. Mi Mert hol a szerszám ehhez? Kezdjük ott meg. Na jó, Ha meg nincs itt, akkor az Minden 9-es. sok csillagos, igen. Ez nem sok csillagos vagy. Sokszög fasz erejé, Penetráns sokszög. De ha nincs levegő, mi a faszomat akarsz? Van levegő. Hát, mi bluetoothos? Miért kell elnyomni És az meg erőt? kell nézni, hogy Az van erőt el kell. van-e benne power. Várjál, te sorra el kell kapatni. Ezt szeretném Akadás meg. csak a nyögés, csak a vége, meg a akadás kell hozzá, és nem Beszorult. Most már le se jön. Csinálj ezzel. Jó, rakom addig az alját. Ember. Teljesen jó, teljesen Nem, jó. nem, engem nagyon Teljes zavar. Engem nagyon végig irritál. megfogtál. 13, köszi. Vigyázz minden egy kicsit. Mármint, hogy szerintem nem fogok találni. Önzáró. Mind a két első gátló installálva, gészemekkel működik, minden gészemeskedik, szóval nézzük a hasmagasságot. Magas. De hülye. Amúgy olyan majdnem, mint az rugó nélkül. Egyébként igen. Elég. Jó lesz. Nem, az a segít rugó. Nézd meg, mennyit rugózik. Nagyon le van tekerve, és nem veszel annyit, látod? Tényleg. Hát mindig föl is átmenetem amúgy igazából. Számít, ez világosan. Adsz egy interjút végre? És akkor így ki tudjuk fordítani. Nem bírom. Azt tették róla szerintem. Ja, akkor Jaj! beszartam, bazd, segíts. Mehet. Igen. Az a hogy önálló életükre. Itt kell meghúzni. De elfordul itt is amúgy? Szerintem igen. Na így. És ez így marad, ha elengeded, nem? Nem, hát ja. Majdnem. Jó, mert elfordul. Lépcsőtartó pontot le kell majd vágni, de ki fogja vágni. Jó lesz ez. Tetszik. Bent ott hát. Na, öröm, boldogság. Lehet szétszedni az egészet és csinálni a karosszériát. Jaj,